Olyan kis szerény, és mindig én mondom el, hogy ő ki, hogy ő a Szőnyi Ferenc, ő egy világbajnok, sportoló. Egyszer csak ott volt a medve, útszélén, árokparton, 10-20 méterre tőlem, és ugyanúgy megijedtünk egymástól, akkor már nem is volt medvespré, tehát esélyem se lett volna. Szőnyi Ferenc, vagyis a Race Machine, tehát versenygép becenévre hallgató ultrasportolónk, ultra triatlonista, vagy éppen ultra futó, netán ultra biciklis teljesítményére már eddigi műsoraimban is felkaptam a fejemet. Most azonban valami olyasmit tett, amire az egész világ felfigyelt. Legutóbb 45 és fél nap alatt megdöntve 5 nappal a korábbi világrekordot teljesítette a 12.500 kilométeres Trans-Kanada ultrakerékpáros kihívást teljesen egyedül, kíséret nélkül. Nem volt háttércsapat, nem volt segítség. Voltak viszont technikai problémák, vadállatok, bezárt élelmiszerüzletek, vagy éppen extrém időjárás -3 és +37 fok között, miközben ő napi 500 kilométert tekert. De hogy honnan indult és hogy hova érkezett haza, hogy melyik volt az az ágy, amiről csak álmodozott 45 napon át Szőnyi Ferenc, amikor éppen a vadonban vagy különféle pricsekre hajtotta álomra a fejét, hogy mik voltak azok a finom falatok, amelyel felesége várta. Nos, ezt megmutatjuk Szőnyi Ferenc és felesége Szilvi otthonában, itt Komáromban. Tartsatok velem! Szervusztok! Szia! Feri, szia! Szia! Szervusz! És Szilvi, nagyon örülök, hogy ide értél. Az otthonotokban meglátogathatunk benneteket. Fáradj be hozzánk! Hát köszönöm szépen! Na hát... Birodalom! Szőnyi Feri és Szilvi otthonában. Köszönjük szépen, hogy itt egy kicsit körbenézhetünk. Hát, mint aféle jó detektív, én azt látom, hogy itt rengeteg megnézni való lesz, úgyhogy csak egy rövid időre leültethetnek benneteket a saját otthonotokban. Sőt. Köszönöm szépen, hát én is leülhetek. Ez egy kicsit a medve barlangja, most ez jó mondat. Olvastam, hogy mik jöttek szembe. A technikai problémák, a vadállatok, a bezárt üzletek, a nincs hol álomra hajtanom a fejem, a hirtelen nincs mit enni, mert ahol szántam volna valami ételt, vagy úgy terveztem, ott éppen már nem volt semmi. A -3-tól a +37-ig a betegség. Mikor ijedtél meg a legjobban? Tehát a problémákkal gondolom, hogy ismerősek, de igen, azért mikor? Amikor mondta, hogy, illetve hát hallottam a hangján is, hogy ő megfázott, hogy bereket, mert ugye nem vitt magával egy egész ruhatárat, csak úgy készültünk a hidegre, a hideg lehetőségére, és ráadásul még az eső is esett, és ugye begyulladt a torka, meg belázasodott. Hát jó pakoltam én neki, számítottunk gyógyszerekkel az ilyen esetekre, és úgy adtam a jó tanácsokat. Te készíted elő, te rakosgatod a kis, és gondolom, hogy nagyon-nagyon hát helykímélősen, súlykímélősen, mindjárt megnézzük a híres hátizsákot itt közelről, hogy hogyan kell elképesztő tényleg racionalitással pakolni, de mindennek lennie kell. Hát nem ekkorába csomagoltam, csak kicsibe csomagoltam, mindent lefeleztünk, vagy csak egy levél, vagy csak 2 levél, és csak a legszükségesebbeket, a gyulladáscsökkentő, antibiotikum, fájdalomcsillapító, lázcsillapító, savlekötő, nem tudom én. Hasi problémák. Igen, számcsepp, amire esetleg szüksége lehet. Tehát így leminimalizáltuk a csomagot. Nem győzöm a szememet ugráltatni, hol a ti arcotok, hol a mögöttetek lévő elképesztő relikviák között, úgyhogy ha megengeditek most, akkor egy hoppal elkezdjük ezeket feldolgozni, jó? Mert hihetetlen dolgokat látok, és kezdjük is azzal, ha szabad kérnem, hogy ezt, amit még nekem is volt módom a telefonhívások alatt néha-néha látni a környezetedben, ezt bemutatod közelről. Ez semmi különös egyébként, meg sem mondom a márkáját, mert nincs márkája, ez egy kínai valami. Ugye kerestem én az ideális hátizsákot, hogy vízálló legyen, hajtogatható legyen, bővíthető legyen, szűkíthető legyen, legyenek olyan zsebek és cipzárak, amik praktikusan használhatók. A legfontosabb ugye az, hogy itt a hátsó részén a kamerabek a víztartály, a másik ilyen dolog, hogy
a legfontosabb dolog. Személyigazolvány, útlevél, telefon, pénztárca, vízzáróan. Azonosíthatóság. Hogy ezek itt vízzáróan külön, és ugye bent, meg ugye még egy kis rekesz benne, hogy, és akkor praktikusan ugye ennyi és ennyi. És akkor elvileg ezzel úgy mondjuk így a vízzárást megoldottuk. Igen, mert anyagában nézve egy nagyon jó cuccos. Igen. Azért ez cuki. Hát ez ilyen kapaszkodó. Kell hogy a kokárda? Kell? Az neked? Tudjuk. Nekem kell. Egyébként nem vagyok én betúlzásba. Nem, de azért nekem az, hogy nem. Ugye itt a francia területen is voltunk, és hogy a nemzetünk forradalma ugye Franciaországba tört ki, tehát itt azért tudni kell egy kis történelmet is hozzá, meg azonosság hasonlóság, a franciáknál is nagy divat ez. Meg ez én, tehát én mindenki tudja, hogy én büszke vagyok rá, hogy honnan jöttem. Szóval baromi egyszerű, és nagyon jó. Vagyunk rá, hogy innen jöttél, abszolút. Nagyon egyszerű, meg hát a másik, ugye ha már felveszi az ember, és jó sokszor felvettem, tudom, hogy kell, hogy a másik az, hogy egy mozdulat, és már kattanik is, és ugye itt bekattanik, ez már eléggé volt ez a tépőzás dolog, de gyakorlatilag rajtunk is van, és már csis. És így visszafele ugyanez, hogy egy mozdulat, szóval ebben is a praktikum, mi? A gyorsaság, és ne kelljen mindent lopunk állandóan. Mindent lopjuk az időt. Tehát itt verseny, és minden nem tekeréssel töltött idő, az súlyos veszteség. Ennek mi lesz a sorsa? Nem, ez az enyém. De nem úgy értem, mert ez egy relikvia. Ezt akarom mondani, de tudom, hogy nagyon sok tárgyadra beneveznek a rajongók, és jó néhányat ki is sorsolsz közöttük. Ezt adnád, vagy ez még jó lesz valami? Nem, ezt én nem is gondolkoztam, hogy majd alkalmasint beszélhetnénk menni a boltba és megköszönni nekik, hogy ilyet gyártanak vagy forgalmaznak. Alapvetően minimál praktikum, tehát ez nagyon jó társult. Lehet, hogy lesz valaki, aki azt mondja, hogy nagyon sok pénzt adnék érte, Feri, csak ad nekem a hátizsákot, amiből nem, ugye ez a nagyon egyszerű mozdulat, amit egyébként a legextrémebb körülmények között is mindig hozta magát. De ez életünk múlik rajta, és amíg egyszer elkövetsz egy hibát, a hiba ugye az, hogy nincs hova tenned. És én amikor leveszem, akkor meg kell nézni, hogy hol vagyok. Telefon előveszem, ugye meg kell nézni, hol vagyok, hova megyek, és akkor örömmel látom, hogy itt van tőlem 300 méterre a szálloda. Oké, és akkor csak indulás, zsebre teszem, és felveszem. És már mész is. És már úgyis maradt a cipzár. Hoppá, aha. És már úgyis maradt a cipzár. És mikor elköveted ezt a hibát egyszer, onnantól kezdve soha nincs kételj. Minden egyes alkalommal ilyen, és amint a fejedbe megfordul, rájössz a bringára, és nyomod, amint a csengő megszólal, hogy felhúztad, rögtön fék, rögtön megnézni. Nem azért, mert hülyék vagyunk, hanem egyszer már elkövettük a hibát. De ugye, mert rutinszerű dolgokat nem ismétlünk. És ezért 10 000 kilométeren keresztül valóban ezt eléggé be kell az embernek így az elméjébe. Nem mit veszítesz? Olyat veszítesz, amit nem tudsz pótolni. Tehát telefon, pénztárca, ez eszméletlen, nagyon nagy feszültség volt. Szilvi, azoknál ott voltál? Nézzünk egy kicsit ott hátul. Race Across America, ugye ebből volt egy pár. 3. Igen, nem is pár, hanem egészen pontosan páratlan. Igen. Az futás, ugye? Az kerékpárverseny, keresztül Amerikán, 5000 kilométer, 2010-2012. Igen, látom. Keresztül, onnan, oda. Hát a világ egyik leghosszabb kerékpárversenye. Fönt az én szívem vágya is, most megint a hit kérdése tulajdonképpen, nem túl buzgó katolikusok vagyunk. El Camino, a francia út, egyesületem tagjaival futva. 780 km futva, de azért futva, mert nincs. Ezt akarom, de miért is ne másképp, mint ahogy az El Camino-t. Mert nincs idő, tehát mindent lopunk, és ugye kijött a matekból az, hogy a 780 km az 11-12 nap, oda-vissza 3 nap, ez 2 hét. Tehát 2 hétnél annyira sok idő, hogy ezt ellopni, pláne másoknak, akik dolgoznak, gyerekek, mindenféle. És így jött az, hogy futva. De hát aki egyszer egy El Camino-ra elszánja magát, azért az tudja, hogy arra rá kell szánni az időt. Ez meg kell futva, tehát miért kell mindenhonnan? Tehát az ember úgy érzi, hogy ebben a 18-20 évben gyakorlatilag elképesztő dolgokat sűrítettél bele, olyan teljesítményeket sűrítettél bele ebbe a 2 évtizedbe, ami sok életre lenne elég, de még én úgy látom, hogy még valószínűleg tervezed, ugye, hogy még egy pár életre való, tehát siessünk gyorsan. Ilyen furcsa, ez egy ilyen magatartásforma. De mindig sietünk, valahol rohanunk, loholunk.
A futásnál ez könnyű megmagyarázni. És ilyen helyeken azért megállsz? Tehát, hogy Hát ott van. Látom Hogyne, én, persze, hogy látom maximálisan. a fotón, Imádjuk. de hogy a verseny kérdés után. arra vonatkozik, hogy a rekord hajszolás, meg a gyors evés, meg a gyors szükségleteknek az elvégzése közepette azért megvan az a pillanat, amikor úgy állsz meg, hogy bevésődik, hogy hol is vagyok. Hát minden, ugye itt Kanadában is én imádom a képet, imádom a pillanatot, annak a úton elkövetett pillanatnak az idejét, ami csak akkor van ott, és csak abban a fénypozícióban, csak azon a helyszínen. Ezek is olyan képek egyébként, de ugye a versenyek helyszíneihez közel, vagy épp ott elkövetett képek, amiket mi nagyon-nagyon szeretünk. Mexikóban többször voltunk, hogy itt azért látszik Arizona, Grand Canyon, Mexikán, hát tehát nagyon sokféle San Francisco, tehát nagyon sok helyszín van egyébként, ahogy átkelünk mondjuk egy amerikai kontinensen. Mi ezeket megragadjuk, és nagyon sok aspektusból próbálom meg a verseny környezetét is felderíteni, és nem csak a képek, hanem az emberek is ugyanígy vannak a tárban. Tehát Amerikában élő magyar emberek, a magyar közösségek, a magyar A fejed emberek. fotóján ott vannak? Tehát ezek el vannak raktározva? Én keresem az emberekkel a kapcsolatot, keresem felderíteni, hogy kik élnek ott, miért élnek ott, kik a mi barátaink térben és időben. Itt Kanadában is rengeteg kapcsolat épült, nagyon szép élettörténeteket osztottak meg velem, és lehettem az életük története is egy kis időre. Ez egy csodálatos dolog, és hogy a kis kokárda az ott van, és az összetartozás egyik fontos jelkép, hogy mi magyarok, és ezt elmondhatjuk, hogy mi magyarok. Hát az a másik fal, hát a megtárgyasított helyszínek, tehát hogy is mondom, hogyan mondjam szépen. Igen, hogy... végül is, hogy mondjam, a történelemből, a te történetedből, a ti történetekből kiszakított pillanatkák, és így, ahogy mondod, tárgyasult formában, de hát elképesztőek. De ugye az érmeket könnyű, de ugye ez az utolsó. Ez az utolsó, ezt rögtön kiszúrtam. Nagyon nehéz. Hogy ez hát barátom Sárospataki Albert a podgyászába hozta ezt a művet ki Kanadába, és a fogadásodra? Igen, és ez ott kaptam. Aha, forduljon meg, hogy én meg is tudjuk így esetleg a kamerának mutatni. Azért ez egy elég komoly nyitott könyv. Fantasztikus. Ő ugye megelőlegezte ezt. Igen, tehát ő akkor kellett, hogy ezt csinálja, amikor még addigra kellett, igen, hogy ez biztosra megtehetem, meg tudom tenni, és meg is teszem. Hát ez egy szép dolog. Tehát van ilyen sztori történet bőségesen. Az is egy nagyon szép oklevél, szintén ennek az eseménynek, ugye? Igen, a Magyar Kerékpáros Szövetségtől kaptam egy kis elismerést. Ugye ez nem olyan nagy létszámú verseny, ahol a aranyérmet gyorsan az emberek nyakába akasztják. Ez nem egy verseny, ez egy életesemény is, tehát ez egy nagyon komoly sztori. És az, hogy ugye itt egy komoly rekordról beszélünk. Mennyi? Majdnem 6 nap, 5,5 nappal. Én ezt nem misztifikálom túl. Én ezt akartam kérdezni, ez mennyit számít neked? Mert ugye, ha hajszolod az időt, akkor azt gondolná az ember, meg hát te is gondolom számos alkalommal látod, hogy mindent is gyorsabban szeretném, mint más. Igen. Ez egy játék, és én egyrészt nagyon felkészült versenyzőnek tartom, de egy olyan lelkes amatőrizmus. Tehát nagyon kicsi nagyon réteg sportnak tekinthető, és annak tekintem én ezt nem misztifikálom azon a szinten túl. Én ezt úgy túl. fogalmaznám meg felé, hogy ez nem egy réteg sport, te egy önálló saját magad alapított a klub vagy. Tehát nincs még egy ilyen, szerintem. Egyébként tényleg nincs. Tehát ha mi nézzük azt, hogy melyik sportágban mit értél el, ugye az ultrafutás, mint alasportágban, teljesítettem egészen különleges versenyeket, a Spártatlontól kezdve a Milánó-Sanremo, ugye 283 kilométer, és ugye 24 órás magyar bajnok voltam, 12 órákat futott, 6 órákat futottunk. És hát ugye ezek a futás definíció, ez a legelső, ez a 2015-ben La Ultra, 333 km.
Himalájban nem szoktak ekkorákat futni, és én voltam az első zászlóvívő, aki megfutottam. Ez volt az a verseny, amit meghirdettek, és te volt az egyetlen, aki Igen. gyakorlatilag rád Igen. írták ki a versenyt? Igen. Nem ő, hanem... Ez is, meg az is, tehát mindegyik meghívásos verseny volt. Ugye ez már a 480, tehát hasonló helyszín, hasonló indítatás, és... Hihetetlen, ugye gyakorlatilag szintkülönbség, amit ráadásul te is Igen, ugye értél. 2500 méter tengerszint felettről indult, és 5400 tengerszint feletti magasságig, és látjuk a hegymászók beszámolóit, ugye, ez már gyakorlatilag a Himalája Csomolungma alaptáborának a szintje, tehát annyira és te futottál? Futottunk, igen. Futottam. A többes szám azért, mert nem csak én, hanem mások is. Hát a célba csak én értem mind a két alkalommal, de azóta már vannak követők, és én azt gondolom, hogy visszatérve a kanadai dologra is, és nem túl misztifikálva, hogy lesznek követők, és én azt gondolom, hogy nagyon jó mintát mutatok a világnak avval, hogy szinte nincs lehetetlen. Tehát az ember akarja, egy szorgalommal, megfelelő alázattal, nyilván egy nagyon komoly felkészüléssel képes rá teljesíteni azt, amit egyébként nem feltétlenül kéne teljesíteni. Szeretném tőled megtudni, hogy ránézzünk erre a férfire itt, Igen. a te férjedre, a szerelmedre, hogy hol lakik ez benne. Tehát, hogy így az ember már ne haragudj. Tehát így ránéz Szőnyi Ferire, és egyszerűen nem érti, hogy ez itt van, az izomzatodban, nem gondolnám, vagy itt van. És csak ott van. Ott van. Hát ezt vele láttad? Tudtad, hogy ő erre képes? Vagy Én hogy... tudtam, hogy meg fogja ezt csinálni, vagyis hogy be fog érni a célba, ebben teljesen tisztában voltam. Amivel nem voltunk tisztában, azok a külső veszélyek, amik mondták, hogy lehet medve, farkas, kutya, és akkor itthon mire gondolok, hát miért pont ő biztos, hogy megúszza. És ugye hát nem úszta meg, mert minden alkalommal elmesélte, hogy ma farkassal néztem szemet, és gyorsan tovább mentem. Farkasszemet, konkrétan a farkassal egy farkasszemet. Aztán az a kis cuki kerekfejű maci ott az út szélén. Nem, volt még ilyen fajkos találkozás. Igen, és hát szóval a kamionok. Indiai sofőrök vannak. Nem ismerik a kreszt, nyomdapedált, nincs sebességkorlátozás, hosszú utak vannak, és hát a bicós vagy kikerüli, vagy nem. Tehát, Mit számít egy biciklista, nem? Hát nem ha talán. rendesen Nincs, kikerüli, nincs oké, ilyen. de ha csak elsuhan mellette 130-al, belevágódhat az árokba, maga alá ránthatja. Tehát azért ilyenekre gondoltunk, de biztos benne, hogy azért ő következetes és megpróbálja ezt túlélni. De az emberekkel volt nagyobb konfliktus, vagy a természettel? Hát a környezet, inkább az, hogy nem szolgál ki bennünket a civilizált világ. Tehát, hogy megy az ember, és éhes vagy, szomjas vagy, és nincs hol. Hát ez a nagyon nagy gond volt, hogy nem bírtunk a kellő információval, hogy milyen messze, milyen távolságban, vajon nyitva lesz, vajon belezárva, később mentél, vagy éppen nem érsz oda, vagy egyszerűen nincs. Tehát ezeket meg kell tudni. Egyébként, hogy hol lakozik az ember, tehát a kérdés, igen, hol van ez benne? Ide voltak kint kanadai általunk még akkor ismeretlen barátok, akik nem csak örömködtek nekem, hanem drónnal megdrónoztak engem meg. És én ezt a felvételt nem láttam, csak idehaza. És én láttam most ezt a felvételt, és láttam magamat a képeken, hogy én nem is tudtam, hogy az felvétel készül rólam, és a sötét aszfalton, a fekete hátizsákba, fekete ruhába Szőnyi felé mászik, hegynek felfele nyomja. Hú, tehát ha ez versenyzői szemmel látja, ugye én az alfahím, ugye az, aki a fegéshez látni azt az erőt, ami az úton van, az megborzongok tőle. Tehát, hogy micsoda, ez olyan jó érzés. Meglepted magadat azzal, hogy milyen erő van benned? Igen, elképesztő. Külső szemlélőként? Igen, abszolút. Magadra csodálkoztál? Igen. Tehát elképesztő, hogy látni az erőt. Tehát sokat nézhetik vissza magukat, távolugrás, meg mit tudom, egy gyors sprint, vagy bármi. De az a folyamatos erő, amit azt képen leképezve így megjelent azon az úton, az elképesztő, az nagyon durva. És ezt minek tudod be? Mert hát azért valljuk meg, életed első 40 évében azért ez nem nagyon derült ki, hogy ez ott van benned. Tehát volt-e egyáltalán egy olyan pillanat
Én emlékszem arról, sok mindent olvastam veled, régi barátok vagyunk, talán mondhatom ezt. Ugye ezt az első kerékpáros élményt is, amikor követtél egy profit, akkor azt mondta, hogy ez nem létezik, hogy is. Tehát, hogy neked mikor villant be az, hogy nagy valószínűséggel valami többre vagy képes, mint az átlagember, és aztán ez kiderült, hogy nem csak annál, hanem még annál is, meg még annál is, meg mindenkinél. Mert hogy most ott tartunk, hogy mindenkinél többre vagy képes. Nem, ugye a versenyek pont erre jók, hogy az embernek a képességét kibontsa. Nyilván az első az egy nagy felismerés volt. Utána a triatlonba jött el az a számomra a megvilágosodás, és azért voltak ehhez barátok, meg ráutaló dolgok, hogy az összetettebb, a különlegesebb, mint a helyszínét, mint a körülményeit tekintve, az számomra az a jó, az a legjobb. Kislaci barátom mondta, hogy Szőnyi Feri, neked az a jó, ami másoknak a legszarabb. Tehát nincs az a körülmény, amin nem tudsz átmenni. Tehát neked az a jó, ami rossz. Tehát, hogy valami olyan képesség van bennem, hogy nem csak jó tudok lenni, hanem elviselni is könnyebben tudok, mint az átlagember. Hideget, meleget, szárazságot, éhséget, kis küzdelmet. Ezek nem kis küzdelmek. De ez is mind fejbe dől el. Igen, ebben biztos vagyok, mert a hozzád hasonló extrém sportoló barátaim, Mányoki Attila, a Bessenyé Péter, sorolhatnám a Fantázubics Szilvé, és tényleg náluk mindről kiderült, hogy a fej a titok, igen, de hát azért mégiscsak a testet annak a fejnek ki kell szolgálni, és döbbenetes fájdalmak vannak. Hát ez csak egy ajándék. Ez csak egy ajándék, hogy... Neki nincs fájdalom? Nem, meg az elviselése, hogy mi a határ. Van fájdalom, mi csak nem igen. Úgy viseled, mint más, hanem valahogy, nem tudom, ez egy nagyon érdekes kérdés. Tehát nem sérülésekkel jöttem. Az a szintén mostani? Hát ez nagyon büszke vagyok. Más is büszke rám, de ez megint jó dolog. Ez tulajdonképpen a Kanadában nem volt ideje a versenyszervezőnek megfelelően prezentálni az én célbeérkezésemet. De egyik barátom viszont nem feledkezett el, és elkészítette az én kanadai trófeámat, és hát ez egy ilyen dolog, ugye kerékpáros stilizáltan megjelenik, és a kanadai juharlevél. Ugye bele vannak a kicsi számok, hogy 45 nap, 3 óra és 15 perc, és a 12.500 kilométer és a 89.000 méter pozitív szintemelkedés, tulajdonképpen itt mind arra van extrém dolgokra vagy képes. Kihegyezve, hogy ugye a versenyidő. Tehát ami reggel 6-kor, 8-án elindult valami, és bármit csinálsz, minden benne van. Tehát nincs menekvés. Tehát ha eszel, ha iszol, ha pisész, ha megállsz, ha mész, ez minden benne van. Ez nagyon sokaknak óriási probléma, tehát nagyon sokak ezt nem tudják megemészteni, és ugye először én is ilyen 0-24-be gondolkoztam, tehát hogy átlőjük az éjszakát, először megy az első nap, és utána már csak akkor volt az éjszaka, amikor nem volt hol megállni, amikor nem lehetett, egyszerűen nem volt helye annak, hogy megálljon az ember. Tehát elveszíti az ember a kontrollját. Tehát azt gondolod, hogy mindig menni kell, és néhány nap, néhány hét után visszatér a nyomvájúba az ember, tehát a normál éjszakák, nappalok létrehoznak egy hétköznapi működést tulajdonképpen, és nálam ez végig olyan szinten maradt meg, hogy következetes voltam az éjszakákkal, következetes voltam a felkeléssel, minden hajnalban felkeltem, és akkor tudtuk a riportot készíteni, tehát nem volt menekvés. Tehát és annyira megszokta a testem, hogyha 11-kor lekapcsoltam a lámpát, mindig égve hagytam valahol a lámpát, hogy ugye a 45 éjszaka 38 szállodába történt az éjszakai kalandok, tehát 48 helyszínen ébredtem fel, amikor felébredsz, mindig tudni kell, hogy ott vagy, az éget a villany. Sokszor ez még akkor is gondot okoz, ha az ember csak egy vadonatúj szállodából lakik, és éjszaka felébredt, most hol vagyok, hozzá vagyok szokva ahhoz, hogy hol van igen, ezért szoktuk égbe hagyni a fürdőszobában a villanyt. Kettőkor felébreztem magam, vagy felébredek, és 3-kor már kint állok a hotel előtt, és lenyomom a gombot, és tart. És ez egy napi rutinná vált, hogy verseny, és nincs gatyázás, nincs lustikázás, nincs kényelem, nincs komfortzóna, semmi nincs. Ami van, ha nincs kaja, akkor chips, ha nincs étel, vagy ha nem száraz a ruha, akkor a vizes ruha is abba szól, hogy megszáradj. Rengeteg megoldandó és főleg az, hogy ezt akarom mondani, hogy a megoldásokat tulajdonképpen minden egyes alkalommal megtaláltad, és ugye most
egy kerékpáros brutalitásról beszélünk, de itt azért hátra nézek, mert végül is téged valójában ugye ilyen Ironman-ként, vasemberként ismertünk meg, úgy, hogy nem tudtál úszni, hát alig tudtál úszni. Azért ezt is nézem, dekatriatlon. Tehát ugye az, amikor egy Ironman távot az ember 10-10-szerez, de indultál te 20-szoroson is, meg még a tripla deka Ironman-en is. Háromszor, igen. Az 30 napig egymás után egy Ironman táv. Igen, elképesztő. Azt én nem tudom, hogy hát itt vagy végülis. Mentális. Ezek mind ilyen hosszú távú esek, ezek mentális versenyek. Ezeket el sem hiszik ám. Tehát egyébként Kanadában valahol volt, ugye megálltunk, vagy megálltam is egy ilyen reggeliző hely, és kérdezik, hogy honnan jöttél. Én mindig óvatosnak kell lenni a válaszsal, hogy én sorsoltam a dolgot, tehát nem azt mondtam, hogy Yukonból jöttem, hanem általában az előző várost, hogy onnan jövök. Jaj, azt mondja, jó, messze van, 40 kilométer, hova mész? Mondom neki a következő város, de te tegnap honnan jöttél? Vagy egyáltalán honnan indult? De nem merted a nagyot bemondani, mi? Nem merted. Nem szabad. Nem érted, el sem tudja képzelni, hogy ott mondjuk Montrealba, a Yukon, a maga 7500 kilométeres távolsága elképesztő. Ez nem lehet. Még a motorosok is olyan első kételkedve, hogy honnan jöttél te is, hol a cuccod egyébként, mert így. De van, figyelj, ez a világ leghosszabb kerékpárverseny. Tényleg? Tényleg? Ezt a motorosok se szokták ezt nem be kell egy kicsit helyettesíteni. Szilvi, és amikor ott vagy, most nyilván nem ezen, és ezek a beszélgetések nyilván lezajlanak máskor is, mert ugyanígy vannak idegenek, akik szembe jönnek, és így rátok csodálkoznak, akkor azért úgy, hogy milyen fajta büszkeség fut át rajtad. Bár nyilván ez egy közös produkció akkor, amikor te is ott vagy, de igen, szóval, hogy nekem is sok munkám van egy igen, ilyen versenyben, igen, tehát a háttérben, mert megkérdezte tőlem egyszer egy hölgy, egy élménybeszámoló után oda jött hozzám, hogy és te mit csinálsz, amíg a Feri versenyez? Hát nem nyaralok én sem. Egyébként meg a Feri nagyon szerény ember, mert volt olyan, hogy társaságban olyan ismerős vagy, és ő olyan kis szerény, és mindig én mondom el, hogy ő ki, hogy ő a Szőnyi Ferenc, ő egy világbajnok, sportoló. Világrekorder ezerféle dologban. És nagyon-nagyon büszke vagyok rá, olyan jó bevinni őt a célba. Ott még gyönyörű érmeket látok, azokat nézzük már még meg, mert nyilván minden egyes tárgynak volna külön története, és lehetne is róluk sokat beszélni, de azért gondolom nem véletlen vannak ezek a szépséges érmek, és itt egy ilyen kis külön, hát mi ez? Ez egy vándorbot. Ezt Erdélyből hoztam, és szerintem ez odaillik. Gyönyörű. Jól tart, hogy így jó, igen. Jól tart. És el is bírja, mert azért igen. Ezeknek súlyuk van. Ugye az van, hogy én az ultratriatlonban hajtottam végre életem legjobb, legnagyobb és maradandó versenyeit. Nem is tudom, hány ultratriatlon versenyen indultam. Az Ironmanek száma, amit teljesítettem, a 176 Ironman távot teljesítettem életemben. Van még ilyen ember a világon? Van. A ultratriatlonban van. Most már Rokov Józsi is fölötte van, azt hiszem. Guy Rossi és még egyből álltunk, hogy most már hát nagyon sokan vagytok. Óriási ez a közösség. Hát oké, hogy 3 éve nem versenyzek, ahhoz egészen jó. Hát de én szerintem az ultratriatlonban végrehajtott nagy dolgok leginkább csak azért dokumentálhatók, mert az egy megfogható típusú verseny, mert azért ezt például ugye ezeket a Himalája futásokat, vagy a Transcontinental, tehát hogy ebből még sokkal kevesebben vagytok, akik egyáltalán erre adják a fejüket, nem? Tehát, hogy itt nyilván egy picivel nagyobb a mezőny, meg az egésznek a dokumentálhatósága talán jobban. Hát annyi, hogy az Ironman ugye, mint kategória, a mértékegység, mint egy táv, tudjuk, itt könnyebben lehet, ugye, de hát itt is azért ilyen 10-es éve vettem a lépcsőt néha, tehát jó, 5-10-szeresen indultam, egyen lettem harmadik, a többit megnyertem. És hát ugye a kerékpár szekció, a Race Across America, ugye sokak álma 5000 kilométer egyénibe. Ez a következő érem az a Race Across Italy, ez ilyen kedvenc feltöltőbös, edzőtábor. ráutaló magatartás hosszú távokra. Egy Olaszországon átkerékpározás, az csak egy szép nagy kör Toszkánában. 780 kilométer, az nem játék. A másik, hát ugye beszéltünk róla, hogy előző futó életemben ugye India, és Indiát szeltem hosszába, észak-dél irányba, Kanyakumari és Kasmír
3700 kilométer, ennek van ott fent egy tárgyasított emléklapja is. Nagyon különleges, hasonló volt egyébként a koncepció, mint itt kint Kanadában. Tehát gyakorlatilag a napi penzumot egyedül kellett megtenni segítő nélkül, de ugye éjszaka nem közlekedhettünk Indiába, így gyakorlatilag városról városra vándoroltunk, és ilyen 2-63-20 közötti távokat tettünk meg, vagy kicsit rövidebbek voltak azért, mint a kanadai. Hihetetlen, ugye ezt értem én, és nem véletlenül kérdeztem rá, hogy hol lakozik ez benned, de azért kell, hogy legyen különbség, hogy a futás, a kerékpározás, az úszás, vagy éppen az ultratriatlon viseli meg jobban a testedet. Melyiket bírod legjobban? Hát ez nagyon érdekes, és ebben azért szerepe van annak, hogy nem úsztam meg az életet sérülés nélkül, volt egy komoly térsérülésem, egy nagyon komoly műtétem, és azt követő rehabilitáció. Gyakorlatilag szakorvosi javaslatra nem futok extrém távokat már. Ugye jobblábas volt a műtét, akkor a differenciált a két láb között, hogy egyszerűen a bal lábam nem tudok nemet mondani. Tehát ő önálló életet él, és tényleg, és szakítja, és azt szakadt először, a Achillesnél voltak nagyon súlyos szakadások, és ezeket nagyon nehéz kordában tartani, hogy menni akar, és én edzéseken is így csinálok, és így szoktam meg, hogy a lopott idő. Tehát nincs rá idő. Hazajövök, ledobálom, felveszem, tűz, és csőgász. Tehát én imádok menni, és imádok teljesíteni, és ez verseny közben is egy magatartás. Hát a magánéletben is nagyon gyorsan élünk. Gyorsan éltek? Gyorsan, igen. És ezt bírod, ezt a tempót? Hát igen. Jól esik? Igen, és rettentően idegesítenek a Tötyörgök. A tötyörgök, igen, hogy nyög már ki, mit akarsz, nincs rá idő. Aha. Tehát nem tudok lassítani, én az utcán se tudok sétálni, folyamatosan rohanok. Pörgünk, igen. És a konyhában? Ott is. Szötyögni egy kicsit, vagy a gyorsan főzöl? Nem főzök gyorsan, mert az nem verseny, az finom legyen, minőségi legyen, ne az legyen, hogy puff legyen valami tenni. Igen, mert közben meg van egy olyan férjed, aki meg mindenben a minőséget keresi. Tehát én ismerem a Ferit, tehát a divattól, ugye, tehát akinek divatáru üzlete volt, aztán utána beleállt az építőiparba, és hát elnézést, de ez az otthon, ez kinek a munkája? Hát minden az én kezem munkája, tehát több rendbeli átalakítás, de már az alapoktól kezdve az én kezem munkája. Imádom ezt is imádtam csinálni. Egyébként itt is versenyben van minden, valahogy a betonkeveréstől kezdve, és tényleg elképesztő, hogy nem, ugye ez visszavezethető a szülői ház. Ugye falun születtem, áson születtünk, a minta, ami az ember előtt, a felnővő, cseperedő férfi előtt, vagy a fiú előtt van, az apa, tehát a mintaképek onnan jönnek. Még mindig meg kellett felelni, és anekdotázgatunk, és tényleg egy szülinap, ha összejövünk, hogy mi mindig versengtünk apámmal. Először futóás, aztán a konyhaasztal körüli box, meg a skanderozás, ez egy teljesen normális dolog. És ez egészen a mai napig folytatódott, amikor egy-egy verseny után megjöttünk, hát jó, de hát csak második lettél. De apa, ez a világ leghosszabb verseny volt. Hát igen. Akkor értem én, hogy hol van ez a motiváció. És a papa 83 éves, és hiperaktív. Kezdem akkor ezt a genetikát itt azt hiszem lenyomozni, hogy honnan jön mindez, honnan jön ez az egész belső gondolatiság ehhez. Hát félelmetes ez, és amikor olvastam a napi vágyaidat, és többször elhangzott az, hogy ezt most még kibírom, mert majd egyszer a saját ágyamban, és végre ott, és a saját konyhámban, és a feleségem főztjét, megnézhetjük, hogy melyik volt az az ágy, amire pricsekre lehajtva a fejedet vágyakoztál, ha csak prics lett volna még az sem. Igen. Hát döntő volt egyébként ahol. Hát egyszer, mi el sem tudjuk képzelni, hogy nincs helye az alvásnak. Én vigyem ugye magammal a hálózsákot, és én azt abban gondoltam, a hátizsákban még egy hálózsák is volt? Igen. Azt a mindenit. És hát mindent át kell gondolni 3-4 nap után, tehát abszolút az életünk múlott azon, hogy minél racionálisabban gondoljuk át. Én azt gondoltam, hogy ilyen európai akadályok lesznek, hogy hát, nincs szálloda, alszunk a kertbe, alszunk a buszmegállóba, alszunk egy terasz alatt, vagy bárhol. Nincs terasz. Egy fa nincs, ahova le tud támasztani a biciklit. Medve van. Maci van, igen. És Maci ölében, ja nem? Okay. Hát ilyen, nagyon kemény.
Ez nagyon durva, hogy semmi nincs. Semmi, tehát a biciklidet nem tudod letámasztani. Olyan utak vannak, ami az út mellett 30-40 méter szélességben el van dózerolva, egy jelzőtábla nincs, tehát azt sem tudod, hogy merre előre. Tehát elképesztő, és nem, hogy a ágy, meg a matrac, semmi. És akkor ugye beszélgettünk, és elmeséli. Este hívott, mikor beért a szállásra, hát itt hajnali 4-5 óra volt. Én addig nem tudtam aludni. Úgyhogy ma a hálózsákot raktam ki. Jó meggondoltad? Mindig elhagytam valamit, mindig szándékosan valahol Persze, útba volt. Úgyse tudom használni, kiraktam a hátizsákot. Az első, amit kirakott, a civil ruha, amiben ment. Az összes, papucsot, az összes, pólót. mindent, amit pakoltam neki, mindent. Akkor a hálózsákot rakta ki, akkor a törölközőt rakta ki. Igen, az is akkor hamar. Rájött egy idő után, hogy fázik. Vett egy polárpulcsit, mert ugye meleg, könnyen szárad. És akkor eltelt 1-2 hét, pont beszélünk a telefonon, azt mondja, én úgy gondoltam, persze 7 ágra sütött a nap, egy kávézó előtt, én úgy gondoltam, hogy ezt most itt hagyom. Mondom, ne tedd, Mert még fogsz szükséged lesz rá. Jó, akkor még cipelem 1-2 napig. És igen, 1-2 nap után szüksége volt rá. Tehát nekem égnek állt a hajam, hogy rakja, hagyja el a ruháit. Hát mondom, akkor most végül is, és ha tényleg belefutsz egy hideg, hát itt már jó idő lesz. Hát nem. Eső is esett, hideg is volt. És a gyógyszeres is ilyen és volt. És én így csináltam, mint te, hogy... El tudom képzelni. Hát nagyon-nagyon racionálisnak kell. Sajnáltam. Mindent át, mert viszel minden hátráltat. Mindent kell, és nem tudsz nem itt kezdeni. Vizes, tiszta víz van, megfogod, beleteszed hátulra, nem tudod megszállítani. Először a másikat szárazon felveszed, és akkor ugyanaz, és akkor esik az eső. Hova teszed? Rohadt nehéz. Egy polárpulcsi 30 deka, vizesen 3 kg 30 deka. Tehát borzasztó, tehát olyan sokkok voltak, hogy nagyon racionálisan. Át kell gondolni, hogy mi marad, mi nem. És ugye a hátizsáknak a rétegződése sem mindegy. Ugye, hát, úgy volt, hogy ugye először aztán vettem végül egy ilyen strandcipőt, a strandcipő volt alul, mert az nem baj, ha elázik, mert alul ott be tudott egy kicsit ázni. Következő az a technikai cuccok voltak, a duplán vízzáróvá tett cuccok, a következő az a gyógyszeres volt, és minden fölött voltak a ruhák. És ha a ruhák, a száraz ruhák vizessé váltak, tehát átöltöztem 2-szer, akkor a legfelső súlypontban, a hátizsákon elkezdett limbálni a súly. És volt olyan, és hogy... akkor följém engem, hogy elromlott a bicikli. Elromlott a bicikli. Mert leszállok azt mondja, biztos megcsavarodott a váz. Lötyög a bicikli. Nem mondjál már ilyet, olyat nem tesz egy bicó, de hát hogy olyan furán megy a bicó. Én hajózási betegséget kaptam. Elkezdett lötyögtetni. És egyébként leálltam, néztem, hanem biztos küllők kilazultak. Mi van ebben a biciklivel? És egy nap volt a felismerés, hogy ezt már valahol már átéltük, hogy volt ilyen, mi a baj. És akkor az állandó lötyögtetés, ugye az egyensúly érző, hogy becsapja, igen. És így úgy mentem, mint a hajón mentem volna. Hát itt ugye ebben a környezetben látva ezt szinte hihetetlen, visszaérkezve a civilizációba, isteni ételillat jön a konyhából, gondolom, hogy ez az elképesztő kényelem, amit a hálószoba és az az ágy, amiről annyit álmodoztál jelent, úgyhogy megnézhetjük, hogy mi várt téged itthon. Mutatom. Jó. Hát ez maga a paradicsom egyébként. Szóval amikor visszatér az ember az otthonába, és álmodozik arról, hogy de jó lenne a feleségem mellett azon az alig 4 négyzetméteren végre. Ugye? Ez jutott az eszedbe? Ez villant fel a kis emlékeidbe? Igen, hát nagyon hívó szó volt az ágy, ugye, és hát nem túl némezi már ezt a dolgot, de nagyon, hogy ne hiányzott volna. Na, hát és akkor gondolom ezek az illatok is hiányoztak, meg a kis drága párodnak a főztje, ugye? Finomságkészülés. Annyira nem vagyunk ám tudományosak, csak szeretjük a hasunkat. Tehát, hát azt szerintem nem elég, nem? Az ember szereti a jó ízeket. Szóval azt mondd meg nekem, hogy amikor láttad a fotókon, hogy miket teszik ez az ember, hogy mit gondoltál? Evett olyat, amit itthon egyáltalán nem enne meg. Na, például. Oldalas, azt nem szeretem. Én nem saláta. Saláta. Nem eszem salátát? Nem kifejezetten. Nem, mert pedig de ott annyira, én mindent kívántam, tehát mindent ettem. És a Cézár saláta,
Mesélted az egyik pont, az egyik rádiós bejelentkezésedkor, hogy elültenek, hogy volt Cézar, de én láttam ott szörnyű dolgokat is. Tehát volt, hogy megettél amit talált egy doboznyi répatortát, akkor mellette volt nem tudom én még micsoda, és mondtam, te jó Isten, ebből hogy lehet 500 kilométert kitolni? Igen. Hát a kalóriaszámítás azért megvan, de rengeteg fehér cukor, rengeteg édesség, rengeteg csokoládé, nagyon sok olyan volt. És ugye nyilván, hogy valahogy megpróbáltam ellensúlyozni ezt is, az étvágy is megpróbált ellensúlyozni, tehát a sok-sok édeset megpróbáltam sorssal, meg valami olyan dolgok, ami extrém, számomra is extrém volt. Oldalast életemben nem ettem meg. Nem. És most meg leültem, és azt kell. És itthon most megennéd? Most, hát, hogy már most meg, így lehet, hogy meg, de változik az ember. Az a baj, hogy ilyen étvágyevők vagyunk mi, tehát megszokta az ember, hogy mit főzünk, mit szeretünk a legjobban, és azt szerint táplálkozunk. Amikor végre hazatalál, akkor mit kér? Mi az, amit kedvencet elkészítettél neki, vagy mi volt a vágyad? Mit ettél volna, és kaptál is? Hát igen, a húsleves, nem számol, igen. Aztán stroganoff, csirked egy nagyon szilvásgombóc. Sehol a világon nem készül szilvásgombóc. Ilyen finom meg, ami nálunk. És hát ugye a lényeg a mennyiségben rejtődik. Igen? Tele. Én indulok a kanálszerűen? Igen. Én fiatal gyerekkoromban, amikor fiatal felnőtt lettem gyerekkorban átkérdező szülői minta mindig, egyszer egy helyenben 26 darab szilvásgombócot meg tudtam menni, egy egész szilvából készült szilvásgombócot. Erre nagyon büszke vagyok. Most már azért csökkent a mennyiség, de... Én egyszer próbáltam meg, ahogy a szakácskönyvben le van írva, kinyújtva, kiszaggatva, egyformára, és akkor így nézte, hogy ezek ilyen pici gombócok. Hát mondom, így van, leírva a szakács, de nem ilyet szoktál csinálni. Mondom, nem ilyet szoktam. Azt ekkorát, egész szilvával. Az igen, a bakterházas, ugye? Hát a mama ilyet nagyon igen. 26, jó, hát ebben sem van alább, csak a rekordok hajszolása. Nagyon irigykedem, mert egy ilyen világos konyhában dolgozni azért az egy elég nagy áldás lehet, úgyhogy hát az a helyzet, hogy ebből sajnos kedves nézők kimaradnak, de aztán folytatjuk majd a Dunaparton, megnézzük a vasparipát közelről. Az ultrabajnok. Szia Feri! Hát megmondom őszintén, hogy ebben a különbözőben ismerősebbnek tűnsz azért, mint a világos pólóban. Igen, én megint megérkeztem. Hát igen, megérkeztetek, ugye? Mert igen. Tulajdonképpen ember és a gép, ugye? Hát ez egy nagy megszemélyesítés, mert hát sokáig társ volt ez az eszköz. Megnézhettem a súlyát. Ó, hát ez könnyű. Ez a versenysúlya? Ez a száraz versenysúly. Ezt azért jó szépen felöltöztettük, ugye. Hát ez nagyon sok minden. Ugye nyilván én a 80 kilómmal, meg hát ugye a kulacs, hátizsák, felszerelések, itt hátul is egy nagy táska, elektromosság, lámpa, kamera, Garmin, tájékozódás, fények, fények nagyon fontosak. A láthatóság, ugye? Igen, és hát tulajdonképpen most érkeztünk meg abba az állapotában, amilyen indultunk. Ugye most visszakaptad őt úgy, ugye? Egyrészt volt egy 12.500, volt előtte egy bemelegítés, egy 2000 kilométeres edzőtábor, és hát tulajdonképpen minden csapágyát ellenőrizni kellett, cserélni kellett a váltót, a hátsó váltósort kétszer kellett cserélni, 3-szor a láncot. Tehát figyelj, ő hamarabb elfáradt, mint te. Igen, mert ugye azt gondoljuk, az autóinkat beviszük szervizni, egy teljesen normális dolog, de akkora kiképzést kapott a kerékpár, hogy rendszeres szervizelésre volt szüksége a verseny alatt, és hát utána is. Mert kíváncsi is volt a csapat is, a technikai háttér, hogy milyen hatása van egy kerékpárra egy ilyen intenzív igénybevétel. Ugye most azért napi 300 kilométer elég komoly kihívás a bringának is. Igen. Maximálisan nagyon jól teljesített. Tehát elképesztő, hogy... Kapsz egy simit. Igen, azért ugye... Jó, de hát azért nyilván aki megüli Na de ugye a műszaki megbízhatóság, tehát az, hogy az élet minden helyzetében, napszakában ennek tökéletesen működnie kell. Az ember nem is gondolja, hogy egy fékkar, egy váltó éjszaka sötétségben, amikor szükség van rá, és annak tennie kell a dolgát, mennyire fontos dolog, hogy ez mindig úgy, hogy a lámpa, amikor egyszer sötét van, az nagyon durva dolog tud lenni a kitett éjszakába.
Te és mi volt a legijesztőbb? Volt egy olyan pillanat, amit föl tudsz idézni magadban, hogy ott, hogy esetleg ott benned is úgy valamelyik pillanatra megütött? Vagy a púzusod másért ment föl, mint a fizikai teljesítmény? Nagyon nagy gond volt a közlekedés egyéb résztvevői bizonytalansága, és a hibátlan közlekedés. Hát nem hibázhatsz. Tehát esőbe, teljesen ismeretlen környezetbe sem engedheted meg azt a luxus, hogy egyetlen egy gödröt, egyetlen egy lukat, egy aknafedélt, egy úthibát is elvétsz. Tehát nincs esélyed arra. De igazából nem féltem. Én a medve, ugye a medvespré, itt volt benne a medvespré, ide volt betéve, és van egy ilyen határoló. Itt volt a medvespré. És ez működik valakinek már bejött? Volt, de és működik. Ez gyakorló tanfolyamot kellett, ez nem úgy van, csak hogy van egy, meg kell tehát tanulni a működtetést. Nem lehet összetéveszteni egy hajlakkal, annak nem, tehát ez nem a macska háztetőn, tehát a medve az nem játék. Tehát meg kell tanulni a kezelését, a működését, hogy ez, ha kell, akkor működjön. Attól ugye annyira nem féltem. Amikor láttam, és kiszámítható volt, akkor teljesen frankon működött a dolog, tehát megálltam, elővettem, kibiztosítottam, egymás szemébe néztünk, és mondom, megyek. És ő tudta, és őt igazából nem lepte meg. Azt figyelj, ezekben a kék szemekben belenézett, biztos, hogy azt mondta, hogy köszönj, akkor én inkább megyek. A veszélyesebb akkor volt, amikor ez későn történt, tehát nem volt idő előkészületekre, hanem egyszer csak ott volt a medve. Útszélén, árokparton, 10-20 méterre tőlem, és ugyanúgy megijedtünk egymástól, akkor már nem is volt medvespré, tehát esélyem se lett volna. Nagyon-nagyon megijedtünk, én is nagyon megijedtem, de semmi más nem tudsz csinálni, mint menekülni, tehát akkor még gyorsabban beleáll az ember. Nincs fotózkodás és egyéb a butaságok. Ugye az nagyon érdekes volt az egyik videódban, amikor hát nekem úgy tűnt, és elnézést a kifejezést, hogy Isten háta mögötti kis borbé üzletbe beültél, ugye nagy, fehér, kirőtt szakállal, mondtad, hogy a körmeid megálltak nőni, tehát hogy a fizikai folyamatok azért elég rendesen átalakultak, és ott egy profi kezébe kerültél, de mondom, a hely maga elég furcsának tűnt, fejmasszázs, teljes borotválás, és minden egyéb. Milyen az, amikor az ember a nem civilizációból egyszer csak visszakap valamit, akár a személyes higiéniájában, vagy a úgymond luxusában? Hát ez egy ilyen általán végrehajtott verseny utáni feeling. Ugye Indiában történt ez a ominózus, ugye Indiában külön kasztja van a borbélyoknak, és egy mesteri fogon űzött szakma, ami elképesztő. Ugye én már 3 alkalommal vettem részt különös hegyi futóversenyeken, és ott tapasztaltam meg ennek a fiziológiát és a legendáját. Visszatérni a civilizációba, ez nagyon, nagyon érdekes, hogy ugye elbúcsúzni tőle is egy nagyon különleges dolog, és készül rá az ember, igazából nem is tudja, hogy mi az, ami várható. Megérkezni, többször érkeztem meg. Először, amikor megérkeztem valahol ott, amikor már a verseny 2/3 és a Niagara, és megvoltak a nagyvárosok, akkor hogy mintha megcsillant volna a fény az alagút végén, hogy 30 nap után mintha valahol vége lenne. Elérhető távolságban van a végcél. Igen, hogy ennek valahol vége lesz. A következő ilyen eszmélés az, amikor az út szélén, és már tényleg az új fullant a cél előtti kilométerek, és csak megjelent az út szélén a magyar zászló, és kiabálták, hogy Szőnyi Feri, az úgy megvolt. És hát amikor megláttam most is elérzékelem, mikor megláttam a világító tornyot egy domtetőről, ami hát olyan láthatatlan volt, hetekig, hónapokon keresztül láthatatlan volt, azért az olyan, az egy fantasztikus. Soha ilyet nem élt az ember, nagyon-nagyon ritkán élt egy akkora fokú kielégültséget, vagy nem is tudom mi ez a célba ékezés abszolút eufóriája, hogy megérkeztem. Az. És nem volt vége, mert megérkeztem, átmentem a magyar zászló, és mindenki nagyon örül, de nekünk az a világító torony volt a cél, és én kerestem a szemem az utat, és nem volt út, felkaptam a biciklit, és felfutottam a lépcsőn. Hát ez vagy te, Feri. És ettől sokkot vagy te ez, hogy megérkeztél, levitted a hangsúlyt, ott mindenki valószínűleg leült volna, letötyött volna, elterült volna, de te nem. Te fölpattantál és mentél tovább, és így figyeltelek, hogy rekedtél ide, hogy ott van a Várlidon is nyoma ezeknek az ultra teljesítményeknek, ugye? Igen. Az egyik a
Ez a Race Across America, és az, hát a Spártatlan. Spártatlan, ez pedig a Hát Tripla Deka. igen. És most lesz Transconda? Lesz valami? Itt van egy üres alkar még. Igen. Nem tudom, ezek ugye, ennek is van története, ugye annak idején Amerikában sokat jártam, Amerikában és a triatlon, és úszogattunk ott Floridába, vagy egy duplatávat éppen úszogatva teljesítő, oda jöttek, és egy hölgy kérdezte, hogy hát, te csinálsz egy ilyen hosszú távú triatlont, és hol a tetkód? Milyen tetkó? Hát, oké, Ironman, Amerikában az tetkó. Mondom, én kicsiket nem szoktam baratni. Milyen kicsiket? 30. Milyen 30? Mi mennyi? Igen, szóval... És akkor úgy rácsodálkoztak. De eljön az embernek az ideje az életébe, amikor én nem voltam soha ilyen függő, de ezek azért olyan dolgok, olyan sporttörténeti dolgok az életemben, ami úgy éreztem, hogy helye van a bőrömön. Furcsa. Igen. És igen. Hát, ha valaki joggal viseli ezt, és emlékezteti saját magát arra, hogy mire is volt képes, az pontosan te vagy. Meg néha mást is. Hát igen. Egyet mondj még meg nekem, hogy arról beszélgettünk már, hogy végülis neked ez, meg nyilván sok minden más, de azért 61 éves vagy. És az is egy egyértelmű dolog, hogy ezek az ultra dolgok, ezek nem fiatal emberek teljesítményéhez kötődő mondjuk ilyen távok, mert hogy ez alapvetően erre érni kell. De mi van még? Mennyi van? Tehát elhasználod a tested ezekkel szerinted hamarabb, mint az életkorod, vagy pedig éppen ellenkezőleg olyan próbatételeknek veted alá, hogy te ki tudod ezt majd tolni 100-ig? Most az évek számát természetesen kérdezem. Szóval ilyesmi van-e a fejedben? Mert ugye azt hallottuk, hogy már az El Camino futva az ott van. Igen. De hogy ezekben gondolkodsz-e? Én azt gondolom, hogy ez egy életfilozófia. Számomra ez egy életfilozófia. És most egy jó közhelyet kellene mondanom, hogy az egészség, meg az egészséges táplálkozás, meg a hétköznapi sport. Hát végignéz az ember egy ilyen 45 napot, tehát ez mindenről szól, csak arról nem. Igen, de a végső üzenet, ez valahol mégiscsak ott van, hogy kellenek az álmok. Tehát kellenek azok a dolgok, amiket meg kellene valósítani még az életünkben. És én nekem így kezdődött a sport 43 évesen, hogy nekem volt egy álmom. Én szeretnék olyan fiatal lenni, mint amilyen voltam, és olyan rugalmas és dinamikus, és icipici lépésekkel kezdtem el. Azt, hogy én felfedeztem, hogy az én álmom, az én testem, annál sokkal több, mint annak idején az a 90 kilós fiatalember 43 évesen a pogapocakjával, hogy ez benne volt az alkotásban. Le kellett a fölösleget szedni az egy csoda. Tehát az, hogy én mindig meg tudtam találni életemben azt a kihívást, ami számomra életkoromnak, sportolói életfilozófiámnak megfelelő, ez egy csoda, hogy hogyan tovább, merre tovább. Sokkal nehezebbé tettem az életemhez, sokkal nehezebb tenni, sokkal magasabbak a célok, de hát így kettő között mondom, van. És azon gondolkodtam meg, hogy aki a világ legegzotikusabb helyeit látja, és egyedül ott van, tulajdonképpen, hogy mondtad, a semmi közepén, és aztán visszaérkezik a semmiből ide, a Duna partjára. Annak jelente még ez a táj bármit? Hát mindent. Mindent egy kicsit, hogy hát ez a haza maga. Minden egyes valós és értelmezett kérdésében haza. Szép dolog, jó dolog hazajönni. Nyilván, hogy kihez, meg mihez, meg kikhez, és hogyan, az egy másik történet, de innen indultunk. És mindent értünk, mert Szilvia egy csodálatos feleség, és menedzser, és társ mindenben, úgyhogy ehhez is. Hát egymásra találás, ez egy fontos dolog. A hazatérni is persze. De én úgy látom, hogy neked a hazatérésen túl még van utad. Úgyhogy igen. Nagyon köszönöm, hogy egy pillanatra megálltál, és ebben a rohanó tempóban, amit te produkálsz, ebben engedtél egy kicsit minket belelátni abba, hogy születnek ezek a világklasszis teljesítmények, amire mi is legalább olyan büszkék vagyunk, mint a családod, a közeli hozzátartozóid, és köszönjük ezt neked innen a Duna partjáról, Komáromból, úgyhogy engedlek az utadra felé. Oké, köszönöm szépen. Ezeket, amik a fejedben már ott vannak, és mi elképzelni sem tudjuk, valósítsd meg. Köszönöm szépen, igyekszem. És akkor találkozunk legközelebb is. Így van. Okay. Akkor jó utat. Szia. Szia. És úgy látom, hogy a profi. Nem tudom, hogy edzeni fogsz-e mostanában, de... Igen, hogy ne. Akkor jó munkát. Tényleg. Sziasztok! Szia! Szőnyi Ferenc
világklassz és ultra ember, mert mindenben olyan teljesítmény nyújt, amit nem nagyon tudnak utánozni. Hozzá hasonló történetekkel érkezem, érdemes természetesen a műsort bekövetni, hiszen itt a Csisztus Podcastban ilyen egészen különleges történeteket láttok. Sziasztok! A műsor támogatói a Viktória Varga, a Zema Ékszerház, a primuslapur.hu.